Ahogy belépsz, megáll a tér. Minden zaj elhalkul bennem rég. A szemed lassan végig simít, és bennem valami mélyre nyílik. Nem kell szó, hogy értsük már, mit jelent ez a néma vágy. Lépésről lépésre közelebb, és érzem, ma éjjel nem menekülhetsz. A tenyerem a derekadon pihen, a pulzusod az enyém, simul csendben. Nem sietek, élvezem a tüzet, ahogy a tested lassan beleremem. Lassan húzlak közelebb, hallom, ahogy a levegőd megremeg. A neved a számon, izzójel, minden érintésem téged követ. Romantika és vadösztön bennem él, egy férfi, aki most csak téged kér. Ha rám nézel így, nincs visszaút, ma éjjel a szívem téged húz. Ujjaim rajzolnak térképet rajtad, mintha csak nekem találtak volna. A bőröd alatt lüktet a tűz, és én hagyom, hogy teljesen elnyelj. A falnak dőlsz, de nem félsz már, a tekintetem lassan rád zár. Minden sóhajod benne még, és érzem, elvesztem benned. Rég nem durva, csak őszintén vad, ahogy a vágy bennem mutat szakad. A hajadba markol a pillanat, és tudom, most már nincs határ. Lassan húzlak közelebb, az éjszaka csak nekünk felel. A csókod mély, de lágyan kér, minden rezdülésed hozzám ér. Romantika és ösztön egy dalban, két test egy ütemben dobban. Ha hajnal jönne, várjon még, ma éjjel férfiként csak érted. Én nem ígérek örökké, csak most ott egy éjszakát, ami nyomot hagyott. Ahol a bőröd az enyémhez ér, ott kezdődik minden, ami fél. Gyere közelebb, még ne engedj, a szívverésünk együtt zendül, lassú tűz. De vad a láng, a karomban megtalálsz ma rám. Ha elolvad az éj velünk, ez a szenvedély örök nyom bennünk. Te és én, semmi más, csak egy a végzetes láb.